Üdvözöllek a csatornámon! Tegnap sültek ezek a kovászos bagettek. Pihe-puha bérzete van, a külseje pedig kellemesen ropogós. Ha tetszik, kérlek ajándékozz meg egy lájkkal. Ha kommentelsz vagy feliratkozol, szintén nagy örömet okozol nekem. Szükséges hozzá 500 g liszt, ami nálam normál BL 55-ös jelölésű búzaliszt, 150 g kovász, 190 g víz, 150 g tej, 11 g só és 20 g vaj. A kovászt 5 órával ezelőtt etettem meg, 25 g kovász, 50 g víz és 75 g lisztből áll. Meleg helyen tartottam, 5 óra alatt megduplázódott, most aktív, most alkalmas arra, hogy süssek vele. Az összes kovászt beletettem egy tálba. Hozzáadtam a vízből 180 g-ot és 150 g tejet. A kovászt szétoszlattam benne egy kicsit. Majd beleszitáltam a lisztet. A szitálással átszellőztetjük, a lisztszemcséi közé oxigén kerül, és a kész tészta is levegősebb, lágyabb lesz. Az egészet alaposan összedolgoztam. Én normál finom lisztet használtam, ehhez igazítottam a folyadék mennyiségét. Minden lisztnek más a vízfelvevő képessége. Ha kenyérlisztet vagy bármilyen magasabb fehérje tartalmú lisztet használsz, akkor azok több folyadékot is igényelhetnek. A 20 g vajat a legvégén adtam hozzá. Amikor a tészta összeállt, letakartam és 30 percig pihentettem. Ez idő alatt a liszt magába szívta a folyadékot, és a kovász is elkezdett már dolgozni. Ekkor adtam hozzá a 11 g sót és a maradék 10 g vizet. A víz egy kicsit feloldotta a sót, így könnyebb volt belegyúrni a tésztába. Ha úgy látod, hogy az általad használt liszt több folyadékot igényel, ekkor még adhatsz hozzá. Egy műanyag dobozt vékonyan megolajoztam, és beletettem a tésztát. Én ebben szoktam keleszteni. Míg az élesztős tészták esetében a kelesztési idő általában 1 óra, a kovásznak ettől sokkal több idő kell. 5-6, de akár 7-8 óra is lehet, attól függően, hogy hány fokos hőmérséklet veszi körül. A kelesztés első 2 órájában 3-szor hajtogattam a tésztát. Egyszerű sziromhajtást alkalmazok, vagyis a tészta széleit behajtogatom középre. Ezt 30-40 percenként ismétlem. Ezzel erősödik a tészta sikérváza. Minél több réteget viszünk bele hajtással, annál szebb és magasabb lesz a kenyér vagy bármilyen péksütemény. A kelesztési idő végére a tészta térfogata a duplája lett. Ezt mindenképp meg kell várni, különben nem lesz megfelelő állaga, bérzete a kész kenyérnek vagy zsemlének. Utána 3 részre osztottam a tésztát. Mindig lemérem mérleggel is, hogy egyforma legyen mindegyik darab. Gombócokat formáztam belőlük, majd letakartam és 15 percig pihentettem, hogy utána könnyebb legyen tovább dolgozni vele. Egyenként megformáztam, kézzel kicsit szétnyomkodtam, majd feltekertem.
Bagett sütő formába tettem őket, de akár sima tepsin is süthető. Letakartam, és 2 órán át kelesztettem. Ha másnap szeretnéd sütni, akkor légmentesen becsomagolva tedd hűtőbe, ahol 14-16 órát is tölthet. A sütőt bemelegítettem 230 fokra. Mielőtt betettem volna, az egyiket megszórtam liszttel, hogy ilyen változatot is mutassak. A másik 2-t pedig megpermeteztem vízzel, ez biztosít majd egy kis gőzt a sütőben, és mindegyiknek bevágtam a tetejét. ...230 fokon sült 5 percig, utána kivettem, ismét végigmetszettem a vágás mentén, így teret adok a további növekedésnek. Majd visszatettem, a hőfokot levettem 200 fokra, és így sült még 25-30 percig. Hihetetlenül puha, a külseje pedig kellemesen ropogós. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!